Sziasztok, én Áron vagyok, és most ilyen hírek lesznek, hogy a cím alapján is láthatjátok. Az lesz, hogy van Skype-on. Skype-on. És ez szerintem nagyon jó. Direkt egy YouTube-os ikont tettem be, hogy biztos felismerjetek. A leírásba leírom, hogy mikor tudok fent lenni, úgymond, mikor hívhassatok Skype-on, és hogy mi a nevem, jó? Egyébként is mondom, hogy Kocsis Ar. Mindegy, az a nevem, hogy Kocsis Áron, csak az már használható, szóval Kocsis Ar, mindegy. És most ezt csináltam. Skype-on már sokat mondták, hogy... Szóval, bocsánat, több videóst láttam, hogy Skype-on így beszélgetnek. Szóval nem ígérem meg, hogy így este hajnali 6-ig, vagy hát már az 6-nak számít, beszélgetünk, hanem leülünk, aztán kedden ráérek, és egy fél órát beszélgetünk, tegyük fel, vagy kevesebbet, vagy többet. Szőletek függ. Még szerintem van mit bejelentenem, csak nem jut a fenébe eszembe. Mit akartam mondani? Nem tudom. Igen, kellenének még kommentek. Igen, hogy oké, ráérek, meg minden, meg ilyesmi, de hogyha eszembe jut valami dolog, amit akarok mondani, az kommentbe én is leírom, jó? Ez a videó is rövid volt, de hát látom azért már itt 1 perc 40-ig ment. Sziasztok, én Áron vagyok, és találkozunk máskor.